Kücsögök már fentében. Te kücsög vagy. Hogy írjam már meg? Ennyire fel. Vannak fejek? Van fejed hozzá? De egyiken jó csinál. Ne. Te meg az anyádnak a büdöt csinálják. Miért mondasz nekem ilyet? Hogy írjam már fel? Na, Nem, csak felfele. na felfelé. Nincsenek fejek? Van fej hozzá? Jó vagy. Meddig nyírjam le? De nem nagyon. Nem nagyon. Elmegy majd az óvodába. De ne csináltad húzét! Az ide. Azért szakadj, Sanyika, gyerek csak itt. Gyere, hát még nem tudnak Nem. menni. Állíts Azt még meg, nem Sanyika jön. Ja, Nekem abba hagytam. Én már meguntam, mit csináltál? Gyere Én már ide, meguntam. Sanyika. Gyere ide. Ha nem akarod azt, hogy a telefonod még zúzzál legyen törvény, de most komolyan mondom. Én már meguntam, Simon, gyere nyírjad. Én már meguntam. Mondjad. Nevet. Nem. De most én szétzúzom, hogyha Friszkó, felveszed. gyere hát!